azt a pillanatot kell elkapni, ami még nem történt meg. Sokszor a hibákban van az igazán szép, őszinte, valódi kép, és ettől alkotunk olyat, ami soha nem fog még egyszer megtörténni. Virág egy nagyon őszinte előadást tartott. Tetszett nekem az, hogy próbált egy kicsit belevezetni abba, hogy hogyan gondolkozik, amikor fotózik. Nagyon kíváncsi leszek, hogy ezt a gyakorlatban hogy csinálja. Ez a gondolat, hogy azt a pillanatot kell elkapni, ami még nem történt meg. Volt egy olyan kép, hogy futott a lány a fiú felé, és akkor még el se kapta, de hogy a mozdulatot láttuk, és tényleg így elgondolkodtatott az a kép, és emiatt nagyon inspiráló volt.